Többek között kapurarúgásban és kosárlabda dobásban mérhették össze tudásukat a szépkorúak szeptember 19-én a Bakancsos utcai sporttelepen, ugyanis idén is megrendezték a nyugdíjasok 10 próba versenyét. Ebben az esztendőben 20 csapat vett részt a játékos megmérettetésen, és teljesítette a különböző ügyességi feladatokat. Mivel 10 próbáról van szó, tehát 10 feladatot, tulajdonképpen olyan feladatok ezek, amelyek az idősebb korosztály is nyugodtan űzheti, gyakorolhatja, illetve a versenyt ennek alapján állítjuk össze. A versenyt 9. alkalommal hívta életre a Nyugdíjas Klubok és Idősek, Életet az Éveknek Országos Szövetsége, valamint annak területi egyesülete. Tímár Népenci Ildikó elmondta, céljuk, hogy a szépkorúak aktívan tölthessék el szabadidejüket, maga a rendezvény pedig a közösséget is összekovácsolja. Ahhoz, hogy aktívan és megfelelő életminőséget tudjanak élni a hosszú életkorban, ne legyenek mozgásszervi betegségeik, ne legyenek érrendszeri betegségeik, az étkezés mellett nagyon-nagyon fontosabb a mozgás, és nem csak a mozgásszervi betegség miatt, hanem talán mondhatom azt, hogy a mentális egészségük is, hiszen tudjuk azt, hogy a demencia egyik megelőzésére is nagyon-nagyon jó, ha valaki mozog, és a mozgás mellett, hogy jó levegőn van, hogy kimozgatja az izmait, az is nagyon fontos, hogy közösségben van, tehát hogy közösséget épít, és nem az elmagányosodást választja. Az eseményen több rákosmenti, a főváros egyéb kerületeiből érkező, illetve vidéki csapat is részt vett, akiket dr. Füzesi Péter alpolgármester köszöntött a helyszínen, és mint hangsúlyozta, örömmel tölti el, hogy ismét Rákosmente ad otthont a 10 próbának. Mi Rákosmentén idősbarát önkormányzati címet nyertünk el, ezért kötelességünk befogadni és támogatni minden olyan kezdeményezést, amivel önök jobban érezhetik itt magukat, több lehetőségük van, és évről évre igyekszünk azért tenni, hogy a rákosmenti idősek, és ha csatlakoznak máshonnan is, akkor lehetőségük legyen részt venni azokon a programokon, azokon a szolgáltatásokon, amit szervez az önkormányzat. A sportbetélkedő zárásaként kihirdették a legjobban teljesítő csapatok, valamint játékosok névsorát, akik érmeket és okleveleket vehettek át dr. Füzesi Péter alpolgármestertől és a szervezőktől.